Jézusom, nem marad egy szál hajam sem. És igen, ettől igencsak megijedtem, úgyhogy ellátogattam Pestre, a Szabó Imre szalomba, ahol Réka segíteni fog nekem abban, hogy rendbe rakjuk a hajam hosszát és a fejbőrömet. És amint látjátok, a csajok a felvételekkel is iszonyat cukik, nagyon segítőkészek, a szalon pedig egyszerűen gyönyörű. A projekt azzal indult, hogy Réka megvizsgálta a fejbőrömet, a hajszálaimat, és egy speckógéppel azt is megnézte, hogy esetleg nincs-e valamilyen gomba a fejbőrömön. Jelzem, hál' Istennek nincs. Ahogy a felvételek is nagyon jól mutatják, a hajam hossza száraz, megviselt, igénybe vett és töredezett. A fejbőrömre hasonlóak jellemzőek, ugyanis a hajhagymák el vannak tömődve, nagyon száraz a fejbőröm, kevés benne a víz, emiatt hámlik is. Úgyhogy nincs más teendő, mint újra rendbeszedni a hajam hosszát, a fejbőrömet, és egy oxigénterápiával megspékelni az egészet, hogy újra dús hajam legyen. Réka finoman leradírozta a fejbőrömet, majd alaposan kétszer átmosta a hajamat. Ezt követően jött a hámlasztás 2 lépésben, kétszer 5 percig, ami alatt végig masszírozta a fejemet, és egyszerűen annyira jól esett. A folyamat alatt folyamatosan javította a vérkeringést a fejbőrömben, ugyanis váltakoztatta a hideg, illetve a meleg vizet. Hogy a fejbőröm pH-ját vissza tudja állítani, egy tonikot alkalmazott, ami körülbelül 5-8 percig volt rajta. Ezután kevert nekem egy mély hidratálót, amelyet felrakott a hajamra, és mehettem is vele a gőzbúrába. De itt még nem ért véget a folyamat, hiszen kevert egy koktélt, amit oxigén segítségével belefújt a fejbőrömbe. Ezt követően még bekente a hajvégeimet, majd pedig megszárította a hajamat. A változás pedig szemmel látható. És félreértés ne essék, nem egy alkalom után fog kinőni a hajatok, ez egy hosszabb folyamat. A speciális fejbőr problémák esetén legalább 10 alkalom szükséges, viszont egy teljes otthonápolási szettet is összeállítanak számotokra. Réka összeállított nekem egy új hajápolási rutint otthonra, amit egy következő videóban kijellemzünk. 2 hét múlva találkozunk, és szalonos csajok, nektek mindent köszönök!